Sziasztok! Na, az a helyzet, hogy kicsit elbaszarintottam a dolgokat, mert másodjára veszem fel a videót, mert először elfelejtettem bekapcsolni a mikrofont a sok eszemmel. De a lényeg, volt egy pár nappal ezelőtt a Gamescom. Azt hiszem az volt. Mindig összekeverem az összeset, meg olyan kurva sok van belőle. Mindegy, nem ez a lényeg. Kijött a Cyberpunk DLC-nek, a Phantom Liberty-nek egy új trailer-szerűség, gameplay trailer, inkább azt mondanám. És ezt cookizom meg. Úgyhogy szerintem csapassuk. Abban a pillanatban már itt van előkészítve előttem. Essünk neki! Okay. Yeah. Let's go. Úgy leugrott a motorról. My favorite Merc. A kurva anyját, bekapcsoltam azt a faszom feliratot. Húva. Welcome to Dogtown. Te rohagyj There's a meg. job. Majd kitalálom menet közben, hogy mi van. You know what to do. A város az még mindig kibaszott jól néz ki. Hands, thinking of buying some iron. The logical choice. Over. Új fegyverek. Ez tetszik. Ez nagyon tetszik. Ez tuti valami soti. Home stretch. A kard az annyira nem érdekel. Ez nagyon basszú, mert ugye rendesen a játékban nem láttad úgy magán az emberen, hogy mit raktál be, meg hova. De itt, ha jól minden igaz, itt lehet látni azt is, hogy mit és hova raknak be, úgyhogy ez pluszpont. Ilyen. Kurva jó. A kiberdekek, bár szerintem azért lehetne még ennél is föntebb, úgymond, mert a testen kívül amúgy túl sok mindent nem látszik. Jó, karodra raksz valamit, az látszik, de amúgy nem. Szerintem. Még annyit változtatnék rajta, de ez is kurva jó. Not a bad idea. Na jó, az a karról menő volt. I'm ready. Get this Ez a motor megvan. Ilyen pászom, már én is repültem így, csak nem szándékosan. De az rohadt menő lesz, ha most már ezt is meg lehet csinálni, hogy leugrasz. A képességfal, vagy mi az már tulajdonságok? Fasz, az a képesség. Nem, fasz tudja valamelyik a kettő közül. Az is más, változik. Ezerrel. A skill tree is kap egy újat. Az a tulajdonság, azt hiszem. Job done. Premium work, V. I'm closing the gig and sending you a little Új bonus. kocsik, várjatok. Ez. Ez kell nekem. Ez kurva menő. Van kis cuki. Nem tudom úgy, nekem úgy annyira a színek nem jönnek át a monitoron, nem tudom, hogy a videóban mennyire látszik, de olyan cuki kis babarózsaszín. Bezarok neki. Ez kell. Will spirit you home safely. Someone dispatched a hunter. Good luck. Fuck incoming! Fire till she drops! És most jön a lényeg. A lényeg. Figyeld. Ez a lényeg. Hogy végre a kocsiból is lehet lőni. Menet közben. Mert eddig jóval. Volt olyan, hogy a kocsiból lőttél, de akkor nem te vezettél. Azért bírtál, de most te vezetsz, és közben lősz is. Ez nagyon kellett. Szerintem ez passzó lesz, nagyon. All nearby units, we got a situation in Watson. Roger, dispatch. On our way. Let's see police. For fuck's sake.
Put it this way. Már most No gun, no fun. menj a picsába, ez rohadt menő. Max Tech. Time to Ja take igen, out. a Max-tek. Ezen gondolkoztam még, hogy velük eddig a játékban még nem, szerintem nem találkoztam. Bravo V. I only hope this won't mark the end of our collaboration. You will hear from me soon. This I guarantee you. Ott vannak a nagy cicák. 26-a. Szeptember 26. Addigra meg lesz királyság. Szóval ennyi lett volna a tegnapi bejelentés. Hát akkor egy hónap. Az mindjárt itt van. Hú, azt most már előre sajnálom. Gépemet, hogy szét fogja szedni a 30-50-emet ez a játék, de muszáj nyomni. Kegyetlenül muszáj nyomni. Haszküva. Imádom. De azon gondolkoztam tényleg, hogy a Max-tekkel a játékban eddig mi nem találkoztam még, szerintem. A Militekkel azt hiszem, azzal találkoztam, meg az araszakásokkal, de a Max-tekre nem rémlik, hogy benne lettek volna. Bár lehet, hogy nem is, különben még nekem emelték volna így ki a végén. De rohadt menő lesz, úgyhogy... Ja, viszont még annyit. Egy az, ha előrendeltek most, akkor megkapjátok Geraltnak az ezüstkardját is az előrendelői csomagba. Plusz, most azt hiszem 1.63-as a játék. És azt mondják, amire már csak egy hónap van, úgyhogy kérdéses, hogy ez hogy lesz megoldva, de mire kijön a DLC, addigra már 2.0-ba fog menni. És a DLC-k újításait azok is meg fogják kapni, akik nem vették meg a DLC-t. Tehát ugyanúgy a skill tree, meg minden szar változni fog. Elméletileg. Úgyhogy én ezt már nagyon várom, mocskosul kíváncsi vagyok rá. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, legyetek jók meg szobatiszták. Sziasztok!